Itt már a vak is látja, hogy a babiloni gépezet felállt, és a babiloni egyházak most már minden területen megmutatták, hogy mi van bennük. Már csak ki kell menteni az embereket a tömlőcökből, ilyen hídgyülekezetékből, meg mindenféle ilyen babiloni szektából. Amikor már itt a Mikulás jelentkezik be a hitparkból, folyó csokival, akkor már azt gondolom, hogy sok mindent itt már nem kell beszélni. És itt már folyik a csoki. Hát, az bizony ott már folyik. Testvérek, ott már nagyon nagy baj van. Ide jut, a hittől elszakadt egyház. Óriási a probléma. Bár csak megértenék azok, akik ebben a mámorban vannak, és újra Isten ígérne nekik a legfontosabb, és újra Isten kegyelme működne az életükbe. De én hiszem, hogy az Úr kiveszi az övéit.